Vidra Tamás a személyes történetet osztott meg a következő módonval, úgyhogy professzor úr engedje meg, hogy én is megosztassak egy személyes történetet. Én is a Debreceni Egyetemen végeztem zoológusként, nem is olyan rég, és nagyon szerettem a professzor úr előadásait hallgatni, és pár évvel ezelőtt kaptam egy olyan felkérést, hogy készítsek be egy tanösvényt. Ez az egyik környékbeli településem, és hát gondolkoztam, hogy honnan származol a képanyag ehhez a tanösvényhez, és végül is bátorkodtam professzor úrnak egy e-mailt írni, hogy a saját rajzaival hagy illusztráljam ezt a tanösvényt, és nagyon boldog voltam, hogy professzor úr készségesen a segítségemre állt ebben a tanösvény elkészítésben a rajzaival, és most pedig nagyon boldog vagyok, hogy egy olyan tiszteletre méltó embert, amitől én sokat tanulhattam az egyetemen, meghívhattam ide a lakóhelyemre, Farmosra, és most átadtam neki ezt a mikrofont, és nagyon szépen köszönjük professzor úrnak és ezt az előadást. Én pedig szívből köszönöm ezt a meghívást, és szeretném az előadásomat egy kicsit másképp megoldani. Ugyanis én próbálkoztam operaénekléssel, de nem vagyok popénekes, tehát nem szeretem a mikrofont a kezemben tartani, én inkább a szabad mozgást szerettem mindig, nem csak kinn a természetben, hanem az előadó teremben is, úgyhogy a mikrofon hiányát megpróbálom a saját hangerőmmel pótolni, remélem, hogy menni fog, remélem, hogy hallják, amit mondok, vagy érthető lesz. Hát először is nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit, külön szeretettel, tisztelettel a meghívókat, a Természetvédelmi Egyesületnek a vezetőit és tagságát, és egyáltalán mindazokat, akik az itteni természet megőrzéséért és a természet megismertetéséért dolgoznak és új sokat tesznek. Bocsánat, egy ilyen kis csiptetős mikrofonok felvétel. Az úrnak nem kell, úgyhogy nagyon jó neki. Jól hallatszik. Nagyon jó. Akkor remélhető. Annyi kérdése le, ott feltűnik egy kis emelvényre, hogy ne kelljen lehajolnia. Nem, nekem tökéletesen megy. Köszönöm szépen. Elnézést, is technikai. Kaszab Zoltánra emlékezem. Azért, mert azok közé tartozom, akik valamilyen értelemben még pályatársai is lehettek Kaszab Zoltánnak. Kaszab Zoltán édesanyámmal volt nagyjából egykorú, egy évvel született később, mint édesanyám, tehát ő gyakorlatilag a szüleim generációjához tartozott. Még annyit, nekem egy személyes vonatkozásom van ezzel a vidékkel, most vagyok először Farmoson. Újszászon viszont már jártam, mert édesanyám idősebb nővére évtizedeken keresztül ott dolgozott gyógypedagógusként. Annyi személyes motívumot hadd mondjak el, hogy ő a II. Világháborúban a vőlegényét vesztette el, utána már nem ment férjhez, és egész életét a fogyatékos gyermekek oktatásának, nevelésének szentelte. Tehát ez egy olyan családi vonatkozás, ami engem egy kicsit köt ehhez a vidékhez, és ezért is különösen jól esett az, hogy olyanokkal találkoztam, akikkel már az egyetemi pályafutásom során is ismerettséget kötöttem, és tanár-tanítvány viszonyban voltunk. Az előző képről csak azért nem mondtam semmit, mert erről a képről már volt szó, Győző már beszélt erről az alkalomról, Kaszab Zoltánnak a mongóliai gyűjtéseiről. Az a kép az valahol Dalanzadgat környékén készült, emlékezetem szerint. És nekem a személyes meggyőződésem az volt, és máig is az, hogy Kaszab Zoltán a nagy magyar Ázsia kutatóknak egy igazán méltó örököse. Ugye Körösi Csoma Sándorról szinte legendák szólnak, Vámbéry Ármin volt az, aki nagyon viszontagságos körülmények között szinte álruhában
volt kénytelen álcázva magát zarándokként végigjárni Közép- és Belső-Ázsia régióit. Stein Aurel aztán már a brit korona kutatójaként került ugye közelebb a keleti világhoz, és vált egy olyan világhírű kutatóvá, akinek a szellemi örökségét részben Nagy-Britannia, részben pedig ugye a Széchenyi Könyvtár őrzi Budapesten. Gróf Széchenyi Béla édes fia volt a legnagyobb magyarnak, és ő természetkutatóként, Belső-Ázsia kutatóként vált ismertté, mint kiválóság. Az útjaik egy része összekapcsolódott idősebb Lóczy Lajossal, aki a legnagyobb magyar geográfusok egyike volt, és közvetlenül hozzá kapcsolódik Csolnoky Jenőnek a munkássága. Ők elsősorban geomorfológusok voltak, ők ketten, Széchenyi Bélának viszont voltak rovartani vonatkozású gyűjtései is. Tehát van egy jelentős tudományos kutatói vonal, akik Belső-Ázsiához, Közép-Ázsiához kötődnek. Kaszab Zoltán munkássága természetesen mindezeken jóval tágabb körre terjed ki, szinte az egész glóbusz száraz éghajlatú vidékeit, az arid övezeteit valamennyi kontinensnek szinte felöleli. De ezek között is kiemelkedő helyet foglal el Mongólia. Itt a típuspéldány, illetve az már említett kiadvány is példázza azt, hogy óriási intenzitással gyűjtött, különösen ebben a belső-ázsiai országban, ez az Ázsia halott szívében, ez a kifejezés Stein Aureltól ered, de a Kaszab-féle mongóliai expedíciókra is tökéletesen ráillik, hiszen Mongóliában ugye elsősorban a kommunista periódusnak köszönhetően a régi vallási emlékeknek, a régi lámakolostorosnak sok helyütt már csak tényleg maradványai, romjai maradtak valóban Ázsia halott szívében. Kaszab Zoltán, ahogy már elhangzott az előző előadásban, tényleg a hegyvidéki tajga erdőktől kezdve a legdélebbi mongóliai sivatagokig szinte minden növényzeti zónát tervszerűen előre fölépített munkaterv alapján végig gyűjtött, végig dolgozott. Ez a hallatlan tervszerűség, pontosság volt Kaszab Zoltánnak az egyik fő jellemzője. És most egy-két személyes dolog. Kaszab Zoltán nevével én először akkor találkoztam, amikor még középiskolás koromban elkezdtem komolyabban foglalkozni rovargyűjtéssel. Ugye a Székesy Vilmos Kaszab Zoltán által szerkesztett és nagyrészt írott a rovargyűjtés technikája az egyik alapkönyvem volt. Amikor elkezdtem lepkészni, és lepkeháló híján még eleinte csak nagyon óvatosan közelítettem meg a lepkéket, akkor egyszer jó apám jegyezte meg, na fiam, te egyszer majd a rovargyűjtés taktikája című könyvet fogod megírni. Hát ez nem történt meg. A következő ilyen Kaszab Zoltánnal kapcsolatos élményem az egy elbeszélés volt, professzorom volt Vojnárovics Elek, aki Kaszab Zoltánnak évfolyamtársa volt. És hogy milyen volt az egyetemi hallgató Kaszab Zoltán, arról a két hallgatókori ilyen idézőjelben beceneve árulkodik, mert Kaszab Zoltán volt a
gyűjtési munkában tanúsított szorgalma révén a gőzhangya, a másik pedig a vasember. A vasember anekdótának volt egyébként egy érdekes magánéleti vonatkozása is. A felesége akkor valószínűleg mennyasszonya lehetett, és Kaszab Zoltán Bátorligetről egy nap visszabiciklizett Budapestre, hát ez közel 300 kilométer, egy nap képes volt visszabiciklizni, és én ismertem ezt a nevét, hogy vasember. És egy későbbi érdekes epizód során én ezt meg is említettem neki, és akkor már ez egy kicsit fájdalmasan érintette. Ugyanis 1974-ben az akkor még Jugoszláv Rovartani Társaság, az elnöke a világhírű Zdravko Lorkovics professzor volt, akiről szintén tudnék érdekes személyes anekdótákat mesélni. Tehát meghívtak Kaszab Zoltánt, mint már világszerte elismert kutatót, és engem, mint aki a balkáni faunával az időtájt kezdtem el intenzívebben foglalkozni, Posztojnára, ugye, ahol a híres Cseppkő-barlang van, az rovartani társaságuknak az ülésére, mint két külföldi meghívott előadót. Na most ennek a rovartani társaságnak akkor volt egy szlovéniai társelnöke, aki olasz származását nem meghazudtalóan egy kicsit bőbeszédű, bevezető előadásba fogott, amely körülbelül fél órával tovább tartott a kelleténél, éppen a meghívott Kaszab Zoltán előadása előtt. Kaszab Zoltán csak látszólag volt kemény, valójában egy nagyon érzékeny ember volt. Nagyon érzékeny ember volt, nem csak egészségileg, mint magánember is, de ezt általában, ugye a páncél szívről már szó volt. Ez a bizonyos betegsége, ami Münchenből eredt, ugye háborús időszakban 941-42, ez nála egy szívburokgyulladássá fajult, és ennek következtében mészlerakódások keletkeztek a szívburkán, és ezt egy évvel a első mongóliai útja előtt 1962-ben műtötték meg. Nos, Kaszab Zoltán már akkor, amikor ez előadás volt, 74, teljesen egészséges embernek tűnt így a föllépésében, nagyon jó tartotta magát, de valahogy úgy elöntötte a keserűség, hogy ő vele szemben szóval valahogy ennyire udvariatlanságnak tekintette ezt az időtúlépést. Aztán amikor egy szobában voltunk, utána elkezdett egy kicsit érzékenykedni, hogy hát ő neki ez mennyire fáj, mennyire rossz. Mondom neki, hát már akkor tegeződtünk, mondom, hogy hát ottan, miért veszed ezt ennyire a lelkedre, hiszen te voltál a vasember. Ezt mondta róla Derek. Erre aztán mondja, hogy hát ő bizony már rég nem az a vasember, és akkor őszintén elém tárta mind azokat a fizikai keserveit, amelyeket ő a tényleg többször ismétlődő betegsége során elszenvedett, és amiből ő, mint kutató, mint tudós, kifelé a világon semmit nem mutatott, hanem óriási önfegyelemmel végezte a munkáját gyakorlatilag a halála napjáig. No, hogy kerültem én Kaszab Zoltánnal kapcsolatba? Hát először is.
Kaszab Zoltán az akkori időben legismertebb kutatókkal dolgoztatta föl a gyűjtési anyagát, és ugye már a lámpáról, a híres, ugye Maxim lámpáról, ilyennel fiatalabb koromban én is sokat gyűjtöttem, erről is ugye szó esett. A következmény egy nagyon gazdag bagolylepke anyag volt. És abban az időben 2 kiemelkedő európai bagolylepkész volt. A Müncheni Múzeumban, akivel Kaszab Zoltánnak nagyon szoros személyes kapcsolata volt, ugye 1941, akkor ez a bizonyos Walter Forster, akiről ezt a grafikus képet közlöm, egy kedves barátom, Diller készítette egyébként ezt a rajzot róla, egyik müncheni barátom készítette. Ő szinte egészen fiatal korú kutató óta szoros kapcsolatban állt Kaszab Zoltánnal. Na most egy nemzetközileg nagyon elismert lepkész volt Leo Seljuska, aki a 960-as években még, amikor a gyűjtések folytak, ott dolgozott a Müncheni Múzeumban, ő emigráns ukrán volt. Hogy emigráns ukrán? Úgy, hogy ő és a fölmenői nagy birtokosok voltak Ukrajnában, és ezek a szovjet rendszer következtében kolhoz-szovhoz földek lettek, de a Kijevi Múzeum a magánbirtokaitól megfosztott, de óriási gyűjteménnyel rendelkező Leo Seljuskát kutatói minőségben alkalmazta. Be kellett adnia a magángyűjteményét a múzeumba, és még abban a privilégiumban is részesült, hogy élettársával együtt minden évben egy teljes hónapot tölthetett, ugye a nagy akkori Szovjetunió valamely részén aktív gyűjtéssel. Általában közép-ázsiai hegyvidékek voltak ennek a színhelyei. Tehát ez egy óriási gyűjtemény volt. A második világháború idején, amikor német megszállás alá került Kijev, mivel Seljuska kiválóan beszélt németül, ő nagyon jól megértette magát a német megszállókkal, és felébredt benne a nagy ukrán hazafiság is, és ő Németországba ki akarta vitetni a gyűjteményét akkor, amikor már látszott, hogy Kijevet vissza fogják foglalni. A gyűjtemény csak Königsbergig, ma Kaliningrád jutott el, onnan visszafordították Kijevbe, Seljuska viszont menekültként eljutott Münchenbe, és a szakértelmének köszönhetően ott állást kapott. Ő volt először megbízva a bagolylepkék földolgozásával, de mivel Seljuska bizonyos részletkérdésekben bizonytalan volt, volt neki egy segítője, bizonyos Scharbursen, akit német kollaboráció miatt a II. Világháború után eltávolítottak a Párizsi Természetrajzi Múzeumból. No, ez a két kiváló specialista lett volna a bagolylepkéknek a földolgozója, azonban mindketten teljesen váratlanul meghaltak. Az egyik 67-ben, a másik 68-ban, az egyik egy máig tisztázatlan balesetben, a másik már inkább az öregség miatt. Ekkor mit gondolt Kaszab Zoltán? Volt egy kiváló lepkész, bizonyos dr. Kovács Lajos a Természettudományi Múzeumban, aki a hazai és egyáltalán az európai fauna kiváló ismerőjeként volt ismert, és őt bízta volna meg a munka folytatásával Kaszab Zoltán,
És Lajos bácsi, aki az én mentorom volt a szakmai pályámnak ebbe a kezdeti szakaszában, azt mondta, hogy ő akkor vállalja el, hogyha ebbe a munkába én besegítek neki, elsősorban ivarszerű preparátumok készítése és egyéb más ilyen múzeumi jellegű földolgozó munkákban segítek, tehát együtt. 1971-ben azonban egy teljesen váratlan szívinfarktus következtében, 71. júniusában Lajos bácsi is meghalt. Úgyhogy, ahogy szokták mondani, aki a Nibelungok gyűrűjét birtokolja, az előbb-utóbb távozik ebből a világból. Hát a Nibelungok gyűrűje így, ilyen formában nekem jutott, úgyhogy nekem kellett azután a bagolylepke anyagot földolgozni, és megismerkedtem, hogy melyek voltak azok a kiváló, gyakran látogatott és eredményesen látogatott gyűjtőhelyek, amelyek Kaszab Zoltán céduláin szerepeltek. Akkor még távolról sem volt GPS, de Kaszab Zoltán rendkívül pontosan adatolta a mongóliai adatát, égtáj és kilométer szerint pontosan megadta nem is egy, hanem általában legalább 2 közelfekvő helynek az adatait, koordinátait. Tehát ilyen módon Kaszab Zoltán egy páratlanul pontosan adatolt anyagot hagyott mindazokra, akiknek az anyag földolgozása lett a feladata. Na most később azután ezeket a helyeket én is megismertem személyesen, és éppen ezért, bár az Arxia Flavia az Peregovics Laci barátomnak a felvétele, tehát ez a Parnassius Nomion az Apollónak egész közeli rokona, ez a Krebsotis transiens, ami testvérfaja az európai magashegységi Krebsotis ocellainának, ezek népesítik be ezt a sajátos életközösséget. Ez az erdősztyepp egy észak-mongóliai hegyvidék közepes magasságában. Erdősztyepp olyan értelemben, hogy ez, amit itt látunk, ez egy magasfűvű rétsztyepp. A sárga kiemelkedő kólós növények, azok nem ökörfarkók, nem ökörfarkórók, hanem sisakvirágok, és ezért van az, hogy ez a fajta erdősztyepp rendkívül gazdag például az úgynevezett aranybagyokba, ugye ezeknek interferencia színekben játszó, fémes színű pikkelyei vannak, ezért hívják őket a magyar nevezéktanban aranybagyoknak, ugye Plusiiné alcsalád a bagolylepkéken belül. Hát ilyenek népesítik be, meg ezek a részben ugye eléggé színpompás jószágok, de hangsúlyozom, hogy nagyon-nagyon sok, nagyon gazdag ez a terület bagolylepkékben, de a sztyeppei növények, a hideg kontinentális sztyeppei növények egy része is elér Európába, tehát például itt ennek a rétsztyeppnek az egyik nevezetes növénye a macskahere, a Phlomis tuberosa, ami nálunk is egy hasonló, még valószínűleg a ilyen jégkorszaki hideg sztyeppnek a maradványa nálunk. Kaszab Zoltán sokat járt Mongólia nyugati részén, a mongol Altájnak rendkívül nagy részét gyűjtötte végig. A mongol Altáj általában őskőzet, bázisokban szegény, tehát gránit vagy ahhoz hasonló jellegű mélységi vulkáni kőzet. Itt a gránitnak ezt a zsákos elválását látjuk, ez egyébként a feleségemnek a felvétele, aki mint botanikus vett részt azon az két expedíción, amin én a bagolylepke anyagot gyűjtöttem, és más egyebet is Mongóliában. Na, már szó volt erről a Ctenoceratoda suharevéről, ugye, amelynek a képét már láttuk,
Ez volt például az első lepkék egyike, ami megjelent a fényen ebben a látszólag teljesen száraz klímájú hegyvidéken. Ez viszont itt a Tóla folyó végig, amely élt a Hovd folyó végig, és ez a település, ez maga Hovd városa a völgyben, tehát ez a mongol Altájnak egy ilyen jellegzetes része. Két jellegzetes faj került elő innen, még Kaszab Zoltán gyűjtéséből. Az egyik Kaszab Zoltán nevét viseli, a Dihagiris kaszabi, a testvérfaja az a kirgíziai, kazaksztáni sztyeppei vidékeken él. A másiknak a testvérfaja is elsősorban a Tian-Shan rendszerhez tartozó közép-ázsiai hegyvidékeknek a jellemző faja. Tehát általában, mint törvényszerűség az derül ki, hogy mivel ezek a hegyvidékek sivatagokkal vannak körülvéve, a földrajzi izolációs fajképződésnek ilyen mintaterületei lehetnének. Tehát Kirgíziában, Kazaksztánban az egyik rokonfaj, a másik tőle földrajzilag izolált, tehát monofiletikus, közös ősre visszavezethető eredetű másik faj van ugye Mongóliában, és ezek fölismerésében van kulcs szerepe Kaszab Zoltánnak. Kaszab Zoltán ezt a rendkívül viszontagságos hegyvidéket is fölkereste, ez a bizonyos Kaszab-Khaikran, amely a belső ázsiai hegyvidékek közül az egyik legnagyobb szakállas saskesejű népességgel rendelkezik. Egyúttal látható, hogy egy ilyen rendkívül változatos sziklavilág, reliktum jellegű például fehér genciánával és kerepelő sáskákkal. Ezek azért különlegesen érdekesek, mert minden kerepelő sáskának ugye van egy jellegzetes párzás előtti viselkedése. A hím magasra fölrepül, és a színes hátszó sárgyait mutogatva kerepel, és utána valahová leszáll, a röpképtelen nőstény ugye gyalog követi, érzékelve ezt a diszplét, ezt a produkciót, a nőstény figyelmét így hívja föl. A rokonfajok a nap másik szakában űzik ezt az ipart. Tehát van, amely kora délelőtt, késő délelőtt, kora délután, stb. Tehát ilyen módon a rokonfajok is együtt tudnak élni és szaporodni egyazon ilyen élőhelyen. A mongol Altájnak más területei jellegzetes hegyi legelők. Tehát ez a itteni nem éppen havasi, hanem réti gyopár, ez a Leontopodium ocroleucum például, vagy az éjszakai hideg elől így védekező ajakos virágú növények, jellegzetes lakói ennek a tájnak, és itt ugye a pásztorok részben jakot nevelnek, de vannak jak és szarvasmarha hibridek is, amelyek állítólag gyorsabban növekednek, de mint az összvér sterilek. De azért tenyészértékük valamelyest van. Erről a területről is nagyon sok érdekes bagolyletkefaj került elő, például Euxor decorans, ez a régebben már ismert, jellegzetesen mongóliai fajok egyike. Hát Kaszab Zoltán nyilvánvalóan nagyon érdekelték a sivatagok, hiszen, és itt egy érdekes konvergencia jelenségre hadd mutassak rá. Ezeken a száraz sivatagi területeken, persze ahol legeltetnek, vannak galacsinhajtók. Ezek egy része úgynevezett lőcslábú alkatú. Na most ez a lőcslábú alkat, ez előjön a sivatagi gyászbogaraknál is. Nyilván az átforrósodó kopár kőzet felszínen való közlekedéshez
történő jellemző alkalmazkodás. Ez itt az Eudorkádion Hérosról közlök egy fölülnézeti képet, illetve ezt én készítettem, illetve egy a múzeumi képanyagból származó másik. A békafejű agámák is ennek az élőhelynek a jellegzetes lakói, jellegzetes a színbeli polimorfizmusuk, az szerint, hogy éppen milyen jellegű az alapkőzet, tehát az homok, sötét színű vulkáni kőzet, vagy éppen mészkő törmelék, világos színű, vagy gránit törmelék, vagy ilyen bazalt törmelékszerű. Látható, hogy mindenütt ez itt a Góbor altáinak a vonulatai, amelyek ezeket a sivatagokat szegélyezik, a északról, általában a sarkvidékekről érkező csapadék itt esik le, és maga a sivatag erősen csapadékhiányos. A bagoly lepkéknek a földolgozása természetesen tudományra új fajokkal együtt jár. Láttunk olyat, ami a Kaszab Zoltán féle gyűjtésekből került elő, tehát itt látható még egyszer ez a szuharevé kipreparált állapotban. A többi bagolylepkefaj, ez viszont a későbbi mongóliai gyűjtőexpedícióknak az eredménye volt. Többen voltunk, akiket ugye föllelkesítettek a Kaszab Zoltán munkásságából adódó kiváló eredmények, és próbáltunk a magunk szerény erejével a nyomába szegődni annak a példának, amelyet számunkra Kaszab Zoltán adott. Így aztán, amiben egy kicsit még tovább is tudtunk lépni, az például egyes nemzetségek fajgazdagságának a monografikus földolgozása. Ebben Ronkai László és Ronkai Gábor voltak a szerzőtársaim, velük, tehát Ronkai László is tulajdonképpen a Kaszab Zoltán által motivált generációhoz tartozott, az aranybagyokat és más egyéb csoportokat már ő dolgozta föl a Kaszab Zoltán mongóliai anyagából, illetve ennek a génusznak a monografikus földolgozását is együtt. És kiderült az, hogy ennél a génusznál, amelyik egy endémikus közép- és belső-ázsiai nemzetség, ennél valóban Mongólia az egyik faj sokféleségű központ, és az egyik faj az éppen a feleségem és egyúttal Mongólia és más egyéb útjaim útitársának a nevét viseli. Ugyancsak a mongóliai anyag biztosította azt, hogy ezek a földolgozások, ezek a közép- és belső-ázsiai bagolylepkéknek a feldolgozásai fontos állatföldrajzi összefüggések és fajképződési szabályszerűségek föltárására nyújtottak alkalmat. Tehát a hindukus Pámír közép-ázsiai hegységrendszerhez tartozó rokonságú izolált faj van Mongóliában, amelyet Danzan Sarkúról, az egyik mongóliai utunknak a nagyon lelkes és segítő kísérőjéről neveztünk aztán el. A legősibb faja ennek a csoportnak érdekes módon ott él, ahol a nemzetség két rokon fajcsoportja éppen elválik egymástól, tehát ilyen módon a nemzetség filogenetikáját is sikerült fölgöngyölíteni. Még egy, szintén a belső és közép-ázsia, tehát Kaszab Zoltán féle gyűjtések, munkák által motivált dolog. Honnan erednek azok a fajok, amelyek szétterjedő képessé válva benépesítették a zonális sztyeppeket? Annak idején, ugye, Zólyomi Bálint megfogalmazta azt, hogy a Kárpát-medencei sztyeppei növényzet, ami
a síkságon van, az voltaképpen a szegélyező, a Kárpát-medencét szegélyező dombvidékről származik, ugye, aki biológiát tanul, ősmátra elméletnek nevezik ezt. Na most, a közép- és belső-ázsiai kutatások pont azt bizonyították be, hogy ami igaz Kárpát-medencei kicsi léptékben, az létezik, működik euroszibériai távlatban is. Tehát a kontinentális sztyeppek nagy fajgazdagságából kiszelektálódhattak azok a fajok, amelyek terjedőképessé válva elérték Dél-Kelet-Európát, illetve a már Közép-Európa határán fekvő Kárpát-medencét, a maga jellegzetes sztyeppei klímáját. Nos, hát idáig jutottunk el, és Kaszab Zoltán munkássága ihlette tulajdonképpen azt, hogy részben a hazai faunát, részben az eurázsiai faunát számos munkában földolgozva igyekeztük megőrizni és tovább építeni azt a szellemi örökséget, amelyet Kaszab Zoltántól kaptunk, és amely egyúttal őrzi az ő nevét, a Kaszab Zoltán utódkutatók által leírt tudományra új fajok nagy számában, amiből én itt példának 4 bagolylepkét emeltem ki. Mongólia nem csak Kaszab Zoltán számára, többünk számára felejthetetlen óriási élmény volt, és óriási élmény volt látni azt, hogy a belső-ázsiai türköknek az ősi kultúrája is ott van Mongólia szívében, a mongol Altájban. Ez egy hun síremlék, amit itt szeretnék bemutatni a mongol Altájból. Ez egy hun síremlék. Valószínű, hogy a mi őseink, vagy legalábbis annak a törzsszövetségnek egy része, akik aztán eljutottak a Kárpát-medencébe, és nemzetté váltak, innen erednek. Tehát nem csak fizikális, nem csak tudományos, de lelki élményekkel is gazdagított bennünket, mindazokkal, akik vállaltuk a mongóliai utakkal együtt járó viszontagságokat. És köszönöm szépen, hogy meghallgattak.